Sziasztok! A mai videóban megmutatjuk nektek Kölnt. Tegnap este megérkeztünk ide, és bementünk a városba, ettünk egy jó, igazi török dürümöt, mert ugye ebben a városban nagyon sok külföldi van, és ezáltal nagyon sok ilyen török hely, ahol jobbnál jobb dürümöket lehet enni. Szóval miután megettük este a városba, a belvárosba, a padon ülve ezt a dürümöt, utána elindultunk egy kis esti sétára, nem vittük a kamerát, viszont a telefonnal egy pár vágóképet készítettünk, és utána pedig elmentünk a szállásunkra pihenni, most pedig egy újabb napra ébredtünk, és elindulunk a kölni állatkertbe. Azért gondoltuk, hogy ellátogatunk az állatkertbe, mert ez Németország egyik legrégibb állatkertje, 1860 óta működik, és nagyban támogatja a fajok megmentését, ezért is különleges az állatkert, illetve van egy hatalmas nagy akvárium idebent, és ezt mind majd meg fogjuk nézni, nagyon kíváncsiak vagyunk rá. Itt is vagyunk, viszonylag az állatkert a centrumban helyezkedik el, le tudtunk parkolni az utcán, nem kellett fizetni, de van egyébként az állatkertnek egy külön parkolója, ahol kell fizetni a parkolásért. Nézd, ott van a családod. Megkérdeztük a kasszázsnéntől, hogy szokták csinálni az emberek, hogy először az akváriumba mennek, vagy inkább először az állatkertbe. Azt mondta, hogy a legtöbben az állatkertbe szoktak, ezért mi nem így fogjuk csinálni, és menjünk először be az akváriumba. Beléptünk, és azt vettük először észre, hogy itt marha nagy pára van bent, tehát ez a hőmérséklet, ez a pára kell ugye az állatoknak. Van egy kérdésem feléd. Tudtad-e azt, hogy itt most miket mutatnak be nekünk? Halakat. Nem, a Rajnában található halakat mutatják be nekünk itt ezen az oldalon, és hogyha felnézel, ott van fölötted a Rajna és a környező városok, és azt láthatod, hogy milyen halfajták vannak. Tök jó. Mi is a Rajna partján élünk amúgy, Svájcban, csak ott még nagyon kicsi és sebes a folyócska. Itt már lassú és hajózható. Ugye először a Rajna folyó csak a Rajna vízes és utántól hajózható, ott már nem olyan sebes folyású. Na nézd meg, itt van Basel fölötted, itt van Basel, aztán Schaffhausen és Konstanz. És ott van a Rajna vízesés felül. Ugye a félreértések elkerülése véget, ezek itt már nem a Rajnában élnek, hanem az Amazonas folyóban. És hogyha most ide beledugnám az ujjamat, lehet, hogy csak egy kis csontocskát húznék ki, mert ezek pirányák. Amúgy a Rajna Európa egyik leghosszabb folyója, körülbelül 1200 km hosszú, és ugye a svájci Alpokból ered, utána keresztül megy Németországon, Franciaországon, majd Hollandián, és onnan beleömlik az északi tengerbe, ahol már szintén jártunk. Nézd már, mekkora nagy dög, és rendes nagy fogai vannak. El tudná rágni a sztéket. Ezek a dolgok mennyire szomorúak, hogy vannak olyan emberek, akik nem tisztelik annyival a környezetüket, hogy megtalálják a kukát, és oda dobják bele a szemetüket. Ne szemeteljetek! És itt vagyunk már a hüllőknél, és nézzétek, itt vannak ezek a gyíkfélék, éppen vedlik, lehet látni a bőrüket, élő bogarak, illetve sáskák vannak nekik betéve, hiszen így etetik őket, hogy ők levadásszák a saját élelmüket. Ha gyerekekkel jöttök, akkor van lehetőség 1 euróért kibérelni egy ilyen kis kocsit, és akkor a szajrét bele tudjátok dobni, vagy éppenséggel a kisgyereket, hogyha már nem tud sétálni, mert elfáradt, és akkor mentek egy kört itt az állatkertben. Kaptunk egy ilyen térképet, és ez alapján tudunk majd tájékozódni. Most itt vagyunk közvetlenül a zebrák mellett, elindulunk abba az irányba, elsőre pedig azt tűnik fel, hogy tiszta ez az állatkert, nincsen szemét sehol.
Ezek a flamingok nagyon szépek. Kubai flamingó. Igen, ezek kubai flamingók, ott iszik az egyik, és nagyon szépek, ahogy itt a napon állnak, mögöttük a fenyőfa, gyönyörű. Most pedig bejöttünk a közép- és latin-amerikai házba, és ilyen szabadon szálló madarak vannak itt. Van ott fönt egy, mi a neve annak? Van ott fönt egy lajhár is, és tök jó, melegebb is van itt, és most itt fogunk körbe menni. Nekem itt egy kicsit olyan érzésem van, mintha a budapesti madárházban lennénk. Nagyon régen voltam már ott, de arra emlékeztet, mikor kicsi voltam, és ott voltunk a nagymamával. Ilyen állatot még soha nem is láttam, okapinak hívják, pontosan Afrika közepéről származik, és nagyon érdekesen néz ki, nagyon érdekes a teste, hogy a lábai ilyen zebraszínűek, a feje pedig mint egy őznek. Megéheztél? Nem, csak nézem az árakat, hogy itt mennyibe kerül egy magnum. Itt 1 euróval drágább. Tegnap egy darabot vettünk ilyen 2,50-ért, ez az új fajtát, hogy megkóstoljuk. Itt 3,30 és 3,50 között megy. Igen. Ezt már sokat szóra látjuk, hogy eljönnek az emberek ilyen nagy teleobjektívvel ide az állatkertbe, és úgy fotózzák a messze levő állatokat. Azért az elég vicces, amikor 4-5 ember ilyen nagy teleobjektívvel, ilyen jó hosszúval egymás mellett állnak, és ugyanazt az egy állatot fotózzák. Most pedig egy újabb tematikus épületbe, egészen pontosan az esőerdőbe jöttünk be, és ezért is ilyen nedves itt minden, hiszen az előbb esett itt az eső. Itt van az elefántház, hiszen ez az állatkert, a kölni állatkert nagyon híres az elefántjairól is, amit most megnézünk. Na jobb hiány nézzétek meg, hogy milyen szép ez az elefántház így belülről, hiszen az elefántok most nincsenek bent, hanem kint vannak, úgyhogy majd őket kint fogjuk látni. De egy csomó fát használtak ehhez az építéséhez, úgyhogy tök jól néz ki. És 10 elefántjuk van összesen. Igen. Itt a A tábla szerint. legidősebb, az 5440 kg. És 1969-ben született. Itt vannak az elefántok, ugye előbb említettük nektek, hogy most kint vannak, és itt fürdenek a vízbe. Nézzétek meg, nagyon aranyosak. Nagyon aranyosak, ahogy játszanak. Van nekik több helyen medencéjük, ahol tudnak pancsolni, és egy ilyen nagy területen tudnak játszani. Nekem nagyon tetszik ez az állatkert. Minden egyes épület, ahova bemegyünk, be van rendezve tematikusan, mint például ez is ilyen egyiptomi hieroglifákkal. Az egyiptomiak még a krokodilokat is bebarzsamozták, oda le van írva, és mumifikálták. Ez például egy krokodilnak a múmiája. Neked hogy tetszett ez az állatkert? Hú, nagyon tetszett, és a münchenihez hasonlóan most is egy ilyen tematikus házi állatszekcióba lehet bejönni így a gyerekekkel, illetve te is bemehetsz, mi is oda be fogunk menni a kecskékhez, és megismerkedhetnek a kisgyerekek, a kicsik és a nagyok is a háztáji állatokkal. Igen, szóval elmondhatjuk, hogy teljesen megérte ez az állatkert az árát, mert lehet látni, hogy azt a pénzt ráfordítják. Nézd, itt van az állatkertnek a méze, az állatkerti méheknek a mézét meg lehet venni, 250 g, 8 euróba kerül. Nem az ára számít, hanem az, hogy ha ezt megveszed, akkor még az állatkertet is támogatod. És most megérkeztünk Kölnnek a belvárosába, leparkoltunk itt a főpályaudvar mellett, és végigjöttünk a tömegen, eléggé furcsa embereken, de hát ez megszokott egy nagyvárosnak a főpályaudvarán, hogy ilyen alakokkal találkozunk. És a főpályaudvar mellett itt van Kölnnek a jelképe, Európa egyik leghíresebb dómja, a Kölni dóm. Ennek a dómnak az építése 1248-ban kezdődött, és 600 évig tartott, és ez kiváló példája a gótikus építészetnek,
építészetnek, hatalmas és függőleges szerkezettel rendelkezik, amiben a magasságot és a fényt is hangsúlyozták. Köln alapítása a római időkre nyúlik vissza, időszámításunk előtt 50-ben alapították, és akkor Colonia Claudio Agrippinensum volt a neve. Ezt Nero anyja és Claudius császár unokahúga alapította. Körülbelül 1,1 millióan lakják, és egy igazi multikulti város, ahogy ezt itt is körülöttünk láthatjátok, hogy mindenki mindenfélével el van foglalva, valaki a földet festi különböző zászlókkal. És akkor most először járjuk körbe a dómot, aztán nézzük meg belülről, hogyha be tudunk menni. És az mennyire érdekes, hogy a dóm mellett közvetlenül itt van a főpályaudvar, de ez kényelmessé teszi tulajdonképpen az utazást, hiszen aki jön, akárhonnan, akármelyik német nagyvárosból, már rögtön itt van a városközpontban. Ez pedig itt a dómnak a főbejárata, ahol szintén marha nagy tömeg van, ülnek az emberek a padon, beszélgetnek, és menjünk be, nézzük meg belülről. Ez pedig már a dómnak a belseje, nagyon szép innen belülről, nem is tudom, hogy látom-e már ennyire szépet, nem tudom. És ez pedig a legújabb ablak itt mögöttem, ami mozaikból van kirakva, nagyon modern. Azért is különleges ez az ablak, mert a többin nem mozaikok vannak, hanem szentek, és itt is láthatjuk, hogy mennyire fontos szerepet játszik a fény, és hogy több ezer négyzetméteren ugye ablakok vannak. Itt pedig van egy tábla, mert emléket állítottak Mindszenty Józsefnek, Magyarország hercegprímásának és esztergomi érsekének, mert többször is ellátogatott ide a kölni dómba számüzetésének idején, hogy a népéért imádkozzon. És itt van kiállítva egy másik helyiségben egy makett a kölni dómból. Tegnap este, amikor sétáltunk, akkor kinéztünk egy sörházat, nem tudtuk akkor, hogy mi az, hogy Köls, mert az volt ráírva, de utána néztünk, és most megmutatjuk nektek ezt a különlegességet. Szóval ezért a Kölsért jöttünk ide be ebbe a sörházba, ami jellemző ide Kölnre, és az a különlegesség ennek a Kölsnek, az az éltípusú sörnek, hiszen az éltípusú söröknek a kategóriájába tartozik, hogy egy alacsonyabb hőmérsékleten, egy magasabb hőmérsékletű, felsőerjesztésű élesztőt, éltípusú élesztőt használnak, 4,5 és 5,5%-os alkoholtartalma van körülbelül. A sört egy különleges pohárba, egy stangennak hívják ezt, ami itt a kezemben van, egy 2 decis hosszúkás stangennak nevezik, és ami a nagyon különleges erre a sörre, az az, hogy édesebb, édeskésebb ízjegyei vannak, és a végén pedig egy picit ilyen kenyeresebb íze van. Az Európai Unió megadta azt a védjegyet ennek a sörnek, hogy ez csak itt Kölnben, illetve egy-két Kölnt környező településen gyártott sört lehet Kölsnek nevezni. Ez ennek a különlegessége, és most ezt meg is fogjuk kóstolni. Aranyszínű színe van. Nekem nagyon tetszik az, hogy ilyen kis 2 decis pohárban van, jó hidegen hozzák ki, amúgy nem túl buborékos sört, és nagyon finom, virágos, és a végén egy picit ilyen élesztős illata van, az íze is. Mikor belekortyolsz, akkor nagyon könnyed, lágy, inkább nyári sörnek mondanám, és nagyon kellemes, ilyen gyümölcsös, picit kesernyés utóíz marad az embernek a szájába. Úgyhogy nekem nagyon tetszik, és jó ez a kis aranyos kis pohár, nem melegszik fel a sör, beszélgetsz, megiszod, és már hozzák is a következőt. Szóval itt voltunk bent, közvetlenül a dóm melletti sörházba, és most haladunk tovább, és megnézzük, hogy hol készült a kölni. Ez pedig, ahol most megyünk, Kölnnek a bevásárló utcája. Ezt úgy kell elképzelni, mint Pesten a Váci utcát, tele van üzletekkel, és hát nyüzsögnek az emberek. Tomi most azért nem beszél, mert az autóban hagyta a mikrofonját, és hogy ügyes vagy, nem hallunk. Bocsi! Szóval ez itt mögöttem a híres Dupft House,
azaz a Kölni ház, a Kölni víznek a háza, ahol először készült, egy olasz bevándorló készítette, és azért hívják ezt 1711-nek, mert az épület ez alatt a szám alatt található meg. Az épületnek és a Kölni víznek az 1700-as évekre nyúlik vissza a történet, amikor ez a bizonyos olasz bevándorló egy illatos vizet készített el, az eau de Cologne-t, azaz a Kölni vizet. Ez a frissítő és tonizáló hatása miatt lett népszerű, és a 19. században került bevezetésre. És ugye ennek a márkának a neve is 4711, és be is mentünk mi is megszagolni ezeket a különleges illatokat, magunkra fújtuk. Az elején az nagyon frissítő, nagyon jó illatokat érzünk, de ezek sajnos már így 5 perc után el is illannak, és hát ez a hátránya ennek a Kölni víznek. Milyen jó, hogy ennyi mindent megtudtunk most is, ez alatt a 2 nap alatt így a városról, a Dómról, és ugye most a Kölni víznek az eredetéről. Na most induljunk vissza a belvárosba. Visszatértünk ide ugye a Kölni-Váci utcára, és hát ugye engedélyezték, hogy lehessen marihuánát fogyasztani, és hát ezt rendesen érezzük is, olyan, mint Miami-ban, amikor végig sétáltunk ott az Ocean Drive-on, hát majdnem olyan feelingje van, mert annyira erős, hogy az ember sétál, és szinte megszédül a szagoktól. Nem tudom, hogy ez jó dolog, vagy nem. Írjátok le a véleményeteket, hogyha van erről. Összességében, hogyha a véleményemet kérdeznétek, hogy tetszett Köln, akkor azt mondanám, hogy nagyon tetszettek az utcák, a rengeteg zöld felület, az a multikulti város, van egy csomó kiülős hely, le lehet menni a Rajna partjára, lehet élvezni az életet, és lehet jókat enni. És ahhoz képest, hogy ennyi fajta féle ember ér itt a városban, ahhoz képest azt kell, hogy mondjam, hogy az utcák viszonylag tiszták is, hiszen mindig felszedik közmunkások az utcáról, illetve a járdákról a szemetet. Ha kajáról van szó, akkor itt a Hojmárki villamos megállóban a Mangál dönert azt tudjuk nektek ajánlani, van döner, dürüm, vagy akár box is, kóstoljátok meg, roppant finom, és nem is túl drága. Ez pedig itt a Hojmárkplác, tegnap itt tettük meg a kis dürümünket, de annyira ízlett, hogy ma is azt fogunk enni, isteni finom. És ott hátul pedig a város központja, a Kölni Dóm. Ez itt az Augustiner sörháznak az étterme, és nézzétek meg, hogy hétköznap este van, csordultig van foglalva a hely, és tele van emberekkel, és ez olyan jó látni, hogy végre jó idő van, tavasz van, és az emberek ezt élvezik, kiülnek, és jól érzik magukat. Itt vagyunk a kölni részen, hiszen az a másik oldalon, az is Kölnhöz tartozik, de az a Deutz városrész. Ott van a híres kölni vasúti híd, ugye, amit a Dómmal szoktak fotózni. Itt most sajnos felújítás alatt van ez a rész, viszont úgy látjuk, hogy itt lesz majd egy kis kiülős, illetve ilyen parkszerű rész, ahova mi is szeretnénk majd leülni, és ott fogjuk befalni ezt. A színes házak után, amik étteremként, illetve kocsmákként funkcionálnak, ide értünk a Szent Martin templomhoz, aminek az a különlegessége, hogy a 12. századból származik, és mint egy ilyen kastély, mint egy ilyen kis vár magasodik ide a város fölé, de eltörpül mindamellett a Kölni Dóm mellett, és itt pedig van egy hatalmas nagy park a Rajna partján, és már készülnek itt a hajóval, a bulihajóval, a május 1-ére, a majálisozásra, és az emberek egyszerűen csak ide kiültek a parkba, és élvezik az életet. Nézzétek meg, a hajó tele van májusfákkal, és most fog majd elindulni, már szól a zene, és az emberek buliznak. Engem egyre jobban bosszant ez a fűszag amúgy. Ugye itt Németországban már régóta működik ez a visszaváltó üvegrendszer, amit most ugye otthon bevezettek, ami én azt gondolom, hogy egy nagyon jó dolog, hiszen hogyha valaki otthagy az utcán egy üveget, legyen az üveg, műanyag vagy alumínium, akkor azt a hajléktalanok vagy a szegényebb emberek akár össze is tudják szedni, visszaviszik, így nincs szemét az utcán, és még pénzt is kapnak érte. Tehát megdolgoznak a pénzükért, és ez szerintem otthon is egy nagyon jó rendszer, hiszen így radikalizáljuk azt, hogy szemeteljünk, és rá vagyunk kényszerítve arra, jobban rá vagyunk kényszerítve arra, hogy visszavigyük a palackokat, és ne csak egyszerűen kihajítsuk. Tegyünk együtt egy szebb környezetért és szebb jövőért. Én valahogy ide a Hering hajóra most nem vágyom fel. Nézzétek meg, hogy teljesen tele van már, és még milyen hosszú sor van, úristen! Na, ide leültünk a Rajna partjára. Most fog indulni a parti hajó, nagyon jó a hangulat, mindenki felszállt.
És itt volt egy bácsi, gyűjtötte az üvegeket, a visszaváltható üvegeket, itt komoly csaták folytak, egyébként mindenkit elzavart, aki szintén az üvegeket gyűjtötte, és olyan rendes volt, hogy nem is kértük, de adott nekünk 4 bontatlan sőt, ide tette mellük, mi megadtunk neki cserébe egy kis pénzt, és nagyon örültek, és akkor utána felszálltak a hajóra, utána én meg elment visszaváltani az üvegeket, és elköszönt. Itt vagyunk most a hídnál, és ez a híd arról is híres, hogy rengeteg lakatot helyeznek el itt a szerelmesek. Igaz, szerelmesek. És ezeket fogjuk megnézni, hogy mennyien vannak, mert roskadásig van a híd. És meg fogjuk számolni. És itt jön a másik bulihajó. Aki most fog futálni majd. Unter jeder Brücke müssen wir sinnlos einfach so laut schreien, wie wir können. Die erste Brücke kommt jetzt auf uns vor. Nézzétek meg, hogy mennyi lakat van a hídon, mindenhol, ahogy mondtam, roskadásig tele van lakatokkal, és ez még csak az eleje, egész végig, ez így néz ki. És egyszer láttam egy olyan TikTok videót, hogy felraktak egy ilyen számkombinációs lakatot, és akkor beletettek 200 eurót, és ez volt az a híd, ahova elrejtették azt a pénzt. És nézzétek meg, hogy lassan megy le a nap, milyen gyönyörű, szép innen a dóm, és arra fele is nagyon szép a kilátás. És holnap indulunk visszafele, lehet, hogy még megállunk egy-két helyen, még nem tudjuk, de elköszönök tőletek, reméljük, hogy tetszett ez a videó, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Ha kérdésetek van, akkor írjatok le a komment szekcióba a kérdéseteket, találkozunk legközelebb, sziasztok!